Sziasztok! Sziasztok! Na és most végre este. Azt a... Ó, vasszett. Nekem a szigetem az nagyon raki. Nekem pedig szerencsém volt. Mi van? Középen vagyok? Basszus, hallod? Leestem. Az igen. Most meg Nem, úgy sétáltam, hogy a lombkoronát néztem, és hátra estem. Nem baj. Elvileg nem csak a Legendary MC-n lehet bányászni, itt is lehet. Ja, lehet. Mi a szar? elvileg lelöktem egy gyereket. Nektek van kardotok? Nekem ilyen van. Volt. Hát akkor bányáztatok itt a szigetetekből, és akkor gyűjtsétek követ, és akkor craftoljatok. Mondjuk igaz? De mondom, hogy leestem. Igen, már az lesz. A harmadik másodpercben. A picsába, de botot hol van? Hát, te meg fát nem kaptál. Mert én fát is kaptam. Ja, itt van a deszka. Jön át hozzám egy gyerek, mit képzel ez magáról? Azt képzel, hogy ő egy gyökér. Ki gyökér? Az a gyerek, aki átmegy hozzá. És hogy a valóságban? Akkor is. Ajaj, én meg fogok halni. Tegnap a Kingcrafton átadták a vizét, a piacot. Ennyi, lelöktem a gyereket, ennyi. Timon. Ennyi. Hát ezt egy kicsikét elírtam. Úgy. Jön a védekező pozíción. Most jöhet akármelyik tök, nekem van. Íjam. Köbből semmit sem jöttek. Mert én támadok, akkor nektek. Akkor ti megtanultok repülni. Én meg építkezek. Én sem úgy. Mindjárt. Az jó. Hova átfel egy másik szigetre? Néha próbálkozok. Addig megnézem, megye majd pudli is. Szerintem nem megy. A picsába is itt már van kezdve. Halljátok, amúgy azért toltam be, hogy le fog Működik. De várjátok, azért toltam be, hogy meg fog ölni a gyerek. Mert egy kicsit diaszetes volt. Azt megyek. rohadt. Középső sziget, bazd meg. Jaj, te már ott vagy. Megyek bullit, butli. És nem lehet bullit, butli-re Mi a szar? menni. És nem lett egy új szerver sem még. Semmelyik nem működik. Mi semmelyik? Szerver? Aha. Nem hát. Hát ott van a Dexter videós. De Personal PG az ilyen, meg OP, PvP. A kis mocsadék. Dögöly! Én is Ennek- eltaláltalak. Én is eltaláltalak? Ricsus, nem Warlus. Na, van kardod? Nincs. De. Gyere már át. Nekem kőbaltám is van. Hallod, összesen vagyunk 17-en fönt az egész Mindpolice-on. Várjál, Csabi, csinálhatok gyorsan egy kardot? Nem. De Gyere. légy. Jó van. Dick. Majdnem leestem. Ajaj, te már akkor jössz átfele. Ember hőség riadó van. Lepergett előttem az életem.
Döfó, te hol laksz? Hát Budapest. Bukaresten lakik. Jó hely. Budapest 17 ker. Azon belül nem mondom tovább, nehogy lenyomozzanak. Az ilyen 60 éves. Disconnect. Újra leállt az a mine polish. Lehet, hogy most tényleg bejön a DayZ. Vagy lehet, hogy csak DDoS-olják a szerót. Azaz Örökre? fucking flood attack. Anyás. Dexter Gós, milyen tudsz megdögleni? Gyere! Gyere! DOSBox 3.0. Lehet abba hagyom a Minecraftot. Örökre? Nem, csak most. Mert? Megyek csézni. Na. Mindegy, hogy csináljuk. Nadik. Addig, ameddig ti nyomjátok a Skywars-t, addig én csézek. Kemény vagy. Most én Csabitól félek, mert... Basszus! Előttem az utolsó ennyi laj. Ha! Gay. Akkor én fogok nyerni, Nem biztos. Hát ja, lehet, hogy nem biztos. Sall, ilyet írok. Sallagás dósz. A Travel Channel-en. Szoktad nézni? Néha. Nemzetközi házvadászokat. Én ezt nem szeretem. Miért? Jó, néha azért megnézem. Van nektek egyáltalán Travel Channel? Hát Mi? van. Van. Nekem nincs. Milyen szolgáltatósok vagytok? UPC. Anyád. Mi is? Köcsög. Ez mi? Ki nyert?